Sziasztok! Ma egy elég kemény témát hoztam, ugyanis arról fogom kérdezni az embereket itt Budapesten, hogy ők legalizálnák-e az eutanáziát. Az eutanázia nem más, csak hogy egészen pontos legyek, mint más néven a kegyes halál, azaz azt jelenti, hogy a gyógyíthatatlan beteg halálát akaratának megfelelően mesterségesen segítik elő, vagy éppen a beteg beleegyezésével szenvedéseinek megrövidítése érdekében halálát meggyorsítják. Ez egy elég kemény téma lesz, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy ki mit szól hozzá. Vágjunk is bele. Ön legalizálná az eutanáziát? Igen, abszolút. Szeretném, hogyha Magyarországon is lenne rá lehetőség. Mert rengeteg olyan példát látok, amikor ez az életnek nevezett valami már a lényegét elveszít, és már nem igazán nevezhető életnek, és egy ilyen teljesen mesterségesen a mi társadalmunk és ilyen kultúránk életben akar tartani valamit, ami már nem nevezhető életnek. Szerintem, hogyha a saját döntésileg van erről szó, akkor igen, viszont ha az embernek nincs beleszólása, akkor nem. Mindenki, aki meg akar halni, az ölje meg önmagát, és ne másokat kérjen meg arra, hogy megölje őt. Az, hogy valaki önmagát meg akarja ölni, azt természetesen lehet engedni, hogy ne. Mert nagyon sok olyan ember van, aki már nem bírja az élet szenvedéseit, és hát ilyenkor talán jobb neki is, meg talán a társadalomnak is, hogyha akár öngyilkos is lesz, vagy akárhogy nevezzük, de más ne ölje meg. Legalizálnátok az eutanáziát? Természetesen, alap. Már meg is beszéltük egy 5 perce, úgyhogy... Szerintem is igazából opció lehet. Aztán majd, hogyha nem szeretné, akkor igazából... Svájcban már legális, ahogy tudom, úgyhogy hajrá. De miért ilyen erős a véleményetek erről? Azért már ez te döntésed, és azt csinálsz, amit akar, szerintem. Szerintem lehetőségnek lehet. Beszámítható állapotban van, már általában gondolom idősek kérik. Lehet, hogy életkorhoz kéne kötni, nem? Hogy mondjuk 70 év felett lehessen. Ez is egy jó kérdés, hogy mikor beszámítható igazából. Mert hogyha olyan állapotban, hogy nem tud dönteni, akkor az így igen, már kérdés. Vagy döntessen az orvos esetleg. Na, az például nem. De mondom, ez ilyen etika óra kérdés, szóval... Igen, én legalizálnám. Hogyha esetleg velem történne valami olyan, akkor persze azt mondom, hogy a családomra esik ez a nehéz döntés és felelősség, de hogyha valaki úgy dönt, hogy ő ezt szeretné, én nem látok a lelkébe, hogy mit gondol. Vannak ilyenek, amikor ilyen nagyobb celebek szoktak, hírességek, nagy emberek mondják ezt, és ugye a rajongói tábor ezt így nem engedélyezi. Szerintem erre nincsen joguk. Nekem nincsen jogom a másik emberről eldönteni, hogy ő most mit gondol, ő nem látom, hogy milyen élettapasztalatai vannak. Lehet, hogy úgy tűnik, hogy ő boldog, de ugye tényleg nem látok a lelkébe. Úgyhogy én azt mondom, hogy szerintem ezt így legalizálni kell, mert ugye ennek vannak rosszabb döntések, akkor ezt nem egy legálisan fogja megoldani, mert hogyha ő ezt eldöntötte, akkor ezt sajnos meg fogja csinálni. Lehet vele beszélni, de ugye ennek van egy csúnyább módja is, úgyhogy ha ő nagyon akarja, akkor megteszi, úgyhogy inkább szerintem ez még egy szép dolog is, hogy ő ezt így kijelenti, megbeszéli a családjával, hogy ő ezt szeretné, és igen, ezt, hogy kimeri mondani, és nem az, hogy csak hirtelen kapunk egy telefont a mentőtől, hogy ez történt az egyik rokonunkkal, barátunkkal, és így hirtelen jön, hanem ad esélyt, hogy felkészüljünk rá, hogy mi fog történni vele. Szerintem van olyan eset, amikor ennek van helye, de mindenképpen kivizsgáltatnám, és hosszas mérlegelés után engedélyezném. De szerintem van olyan élethelyzet, hogyha az adott ember is úgy méri fel, hogy neki ez a jó megoldás, akkor ezt engedni kell neki. I wouldn't, like, to be honest. I mean, everyone has the choice to decide whether he lives or not. But some people, like at their lowest, they just want to die or whatsoever. But the government should also help that person to bring hope into his life, not just to do what he wishes. Because some people just make wrong choices, and it happens. So it's better to give people hope than to apply what they ask for, like especially when it comes to death, because death is a really hard thing.
So yeah, that's what I think. Honestly, some people are that sick that they are suffering a lot, and they wish that they die because they are suffering day and night and they can't even sleep. And so sometimes like their wish or their hope is to die. They just want that suffering to stop. So I don't know if the government even has the right to legalize that for them or not, because I mean, sometimes I feel like they have the right to do that. Vannak olyan élethelyzetek, amikor ez mindenféleképpen segítség lenne, és hogy én is érintett vagyok ebben, én édesanyámat ápoltam. Nekem az volt a szerencsém, hogy nem tartott ez a hosszú ideig, ez a nagyon rossz időszak, tehát neki megállt a szíve, de hogyha ezt hosszú távon kellett volna csinálni, akkor én azt gondolom, hogy mi is elgondolkoztunk volna ezen. Ezt, amikor előbb beszéltünk erről, és mondta, hogy magánál van, és úgy mondja, na az egy jobbik eset, és akkor van az, amikor nincs ez meg. Na, az egy nehezebb eset, tehát, hogy ott akkor olyan közeli családtag van, aki tényleg megbízható, és ő tud esetleg erről nyilatkozni, de az egy másik eset, mert az nem önálló döntés, az egy nehezebb, tehát, hogy arról nem mernék véleményt formálni. Igen, és véleményem szerint mindenkinek joga van ahhoz, hogy véget vethessen a saját életének, hogyha úgy dönt. Igen, de azzal a kikötéssel, hogy fel kell mérni a betegnek a józan ítélőképességét szerintem. Tehát, hogyha tud magáról tudja, hogy mik az ő korlátai, akkor, és hogyha ezt józanul hozza meg ezt a döntést, akkor végül is miért nem? Mert az ő élete tulajdonképpen. De hogyha kicsit labilis az idegállapot, és nem biztos, hogy fel tudja, még depresszív fázisban van, akkor én orvosi felülvizsgálatra bocsátanám már az ügyet. Nagyon vegyes válaszokat kaptunk, bár elég nehéz a téma is, és itt igazából, amit szerintem egy embernek meg kell fogalmaznia ezzel kapcsolatban, az az, hogy maga az eutanázia az azt jelenti, hogy én döntök a saját halálomról. Az, hogyha valaki döntésképtelen, és mondjuk a családtagnak kell róla döntenie, az már egy másik kérdés. Alapvetően én ugye az eutanáziáról kérdeztem az embereket, viszont kíváncsi voltam a másik véleményre is, tehát hogy mi van akkor, hogyha mondjuk családtagnak kell döntenie. Érdekes válaszokat kaptunk, nem egyszerű. Kíváncsi lennék a ti véleményetekre is, úgyhogy írjátok le kommentben, hogyha még nem tettétek, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Köszönöm, hogy itt voltatok, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!